A szemöldök forma az arc karakterének egyik legmeghatározóbb eleme. Szemöldök formázó ecsettel simítjuk szálirányba a szemöldökünket, hogy alaposan szemügyre vehessük a formáját. A szemöldök kezdőpontját úgy határozzuk meg, hogy a száj legkülső pontját és az azonos oldali orrcimpa szélét összekötjük. A szemöldök csúcsát úgy határozzuk meg, hogy az álcsúcsot és az előretekintő szem pupilláját összekötjük, és ahol ez a szemöldök vonalát metszi, ott lesz a szemöldök csúcsa. A szemöldök szélének leszálló ívét úgy határozzuk meg, hogy összekötjük a szemöldök csúcspontját a fül tetejének csúcspontjával. A szemöldök végpontját úgy határozzuk meg, hogy összekötjük az orrcimpa szélét a szemcsücsökkel. A hézagokat szemöldökporral vagy szemöldök ceruzával egészíthetjük ki. Ennek színét érdemes a hajszínhez illeszkedően megválasztani. Napjaink trendjét követően törekedjünk a természetes hatásra. A formázást mindig belülről kifelé végezzük. Az elkészült szemöldököt átlátszó szemöldök zselével fixáljuk.